A Városi Könyvtár is bekapcsolódott az országos nagykönyv programba. A hozzá kapcsolódó verseny szabályairól adunk az alábbiakban egy bővebb tájékoztatót. 2003-ban, mint ismeretes, Angliában elindult egy könyvnépszeresítő program, ami abból állt, hogy szavazni lehetett különböző regényekre, külföldi regényekre és helyi regényekre. Ezt vettük át mi is Magyarországon. Nálunk három intézmény kezdeményezte ezt a programot. A Magyar Televízió egyes csatornája, a Kulturális Örökség Minisztériuma és a Kulturális Alapprogram indította útjára. Ez abból áll, hogy lehet szavazni regényekre, magyar és külföldi regényekre. Ezek a szavazatok beérkezhetnek telefonon, SMS-ben, interneten keresztül, vagy képeslapokon keresztül. Mi is részt veszünk, a mi könyvtárunk is részt vesz ebbe a programban. A programnak a lényegét szeretném ismertetni. Az első részben április 23-áig lehet szavazni mindenkinek arra a regényre, arra a könyvre, ami a legjobban tetszik neki. És 23-án este 9 órakor már a televízióban meg is fog jelenni az M1-es csatornán, hogy melyik az a 100 könyv, amelyik a legtöbb szavazatot kapta, 50 magyar és 50 külföldi regényről lesz szó. Utána folytatódik a verseny, és június 11-én tudjuk azt meg, hogy ebből a 100-ból melyik az a legtöbb szavazatot kapott 12 darab könyv, amelyik a legjobban tetszett a magyar közönségnek. 11-e után sem ér véget természetesen ez a program, hanem október 23 és december 5 között fogják bemutatni ennek a könyvnek a filmváltozatát, amit mindenki megnézhet, megtekinthet a televízióban, és ez talán serkenti az olvasókat arra, hogy el is olvassák ezt a könyvet, és a 12-ből alakul ki, majd december végén az az egyetlen egy könyv, amelyik a legtöbb szavazatot kapta. Hát ez az éves program, egyelőre így néz ki, szavazni lehet nálunk is a könyvtárban, és tettünk szavazóládát az önkormányzathoz, a hírlapárushoz, tehát mindenkit, aki érdekel, megkereshet bennünket, és szívesen állunk az információkkal a rendelkezésére.